Mi történik a szervezetedben, ha minden nap paradicsomot fogyasztasz? A paradicsom az egyik legnépszerűbb gyümölcs az Egyesült Államokban. Emellett az egyik legtáplálóbb és legegészségesebb étel a Földön. De nem mindig volt ez így. A 17. század elején a spanyolok hozták el a paradicsomot Dél-Amerikából. Azonban az új gyümölcs főként félelmet keltett Európában. Ennek oka az volt, hogy az emberek hitték, hogy a paradicsom mérgező. A paradicsom csak később, mintegy 200 év elteltével vált népszerűvé, amikor a francia orvos Jean-Baptiste de Mirabel bemutatta, hogy segített neki felépülni egy betegségből. A paradicsom iránti lelkesedése arra ösztönözte másokat is, hogy receptkísérleteket próbáljanak ki a gyümölccsel. Azóta a paradicsom a nyugati világ egyik alapélelmiszerévé vált, amiről sokan tévesen úgy gondolják, hogy zöldség. A paradicsom szerelmesei meglepődhetnek, ha megtudják, hogy kedvenc ételeik valójában javíthatják a bőrüket, csökkenthetik a gyulladást, és akár megerősíthetik a csontjaikat, mindez tabletta vagy étrend kiegészítő nélkül. Csatlakozz hozzánk egy izgalmas utazásra, ahol feltárjuk a paradicsom 10 egészségre gyakorolt jótékony hatását. Hidd el, nem fogsz csalódni. Vágjunk is bele. Első. Javítja a szív- és érrendszer egészségét. A paradicsom gazdag likopinban, amely egy karotinoid, amely a gyümölcs vörös színét adja. A likopin összefüggésbe hozható a szív- és érrendszeri betegségek, például a szívroham és a stroke alacsonyabb kockázatával. Egy tanulmány szerint, akik napi 3 hónapon keresztül paradicsom italt fogyasztottak, alacsonyabb vérnyomást értek el, szemben azokkal, akik nem. Más kutatások kimutatták, hogy a paradicsom rendszeres fogyasztása akár 30%-kal is csökkentheti a stroke kockázatát. A paradicsom emellett csökkentheti a koleszterin szintet és a vércukor szintet is néhány embernél. Ez az ízletes gyümölcs továbbá gazdag C-vitaminban, béta-karotinban, káliumban és folsavban is. Ezek az összetevők együtt segítenek megelőzni a véralvadék képződését az artériákban vagy vénákban. A C-vitamin javítja a keringést azzal, hogy megerősíti az erek falát, és lehetővé teszi a nagyobb mennyiségű vér átfolyását a szervezetben. Emellett védelmet nyújt a szabad gyökök káros hatásai ellen, amit a dohányzás vagy a környezeti szennyezés okozhat. A kálium szabályozza a vérnyomást azáltal, hogy megakadályozza a nátrium megtapadását az artériák falán, ami az érfalak megkeményedéséhez vezetne idővel. Nem utolsó sorban a folsav pedig a B12 vitaminnal együtt segít lebontani a homociszteint, amely egy aminósav és az artériákban plak képződéséhez vezethet, ha nem kezelik megfelelően. Második. Támogathatja a fogyást. A paradicsom egy hidroxi-citromsav nevű vegyületet tartalmaz, amely segíthet csökkenteni az étvágyat és növelni a jólakottság érzését étkezések után. Azok, akik hidroxi-citromsav tartalmú ételeket, például paradicsomot fogyasztanak, nagyobb súlyvesztést érhetnek el, mint akik nem. Egy friss tanulmány szerint az Illinois Egyetem kutatói azt találták, hogy a paradicsom alapú termékek fogyasztása támogatja a fogyást. A vizsgálat 70 túlsúlyos vagy elhízott résztvevővel zajlott, akiket 2 csoportra osztottak. Az egyik a paradicsomgazdag étrendet követte, a másik nem. 6 hónap után mindkét csoport tagjai átlagosan 3%-kal kevesebb testtömeget mutattak, de azok, akik paradicsomot ettek, 8%-kal több zsírtól szabadultak meg. A kutatók úgy vélik, hogy a paradicsomban található karotinoidok lehetnek felelősek ezekért az elképesztő eredményekért. Harmadik. Javítja a bőr állapotát. A paradicsomban megtalálható karotinoidok támogatják a kollagén termelést, ami a bőr feszességét és rugalmasságát is biztosítja, továbbá csökkenthetik a gyulladást és védelmet nyújthatnak a káros napsugarakkal szemben. Egy paradicsomgazdag étrend kevesebb ráncot és száraz bőrt eredményezhet. Egyes kutatások szerint a paradicsom fogyasztása még a napégés kockázatát is csökkentheti az UV-sugárzásnak kitett bőr esetében. Sőt, ahogyan már említettük, a paradicsom likopint is tartalmaz, egy antioxidánst, amely védi a bőrt a napkárok ellen, és segíthet megelőzni a bőrrákot. Továbbá a likopin csökkentheti a ráncokat és az öregségi foltok megjelenését is.
A paradicsom A-vitamint is tartalmaz, amely létfontosságú a bőr egészségéhez és hidratáltságához. Ráadásul az A-vitamin hasznos lehet akné, pikkelysömör vagy ekcéma esetén is, mivel csökkenti a gyulladást és gyorsítja a gyógyulási folyamatokat. A maximális eredmény érdekében fogyasszuk őket nyersen vagy enyhén főzve, mivel a túl sok főzés vagy feldolgozás során elveszítik a tápértéküket. 4. Javítja a cukorbetegség tüneteit. A paradicsom, mint minden gyümölcs és zöldség, kiváló rostforrás. A rost segít csökkenteni a vércukorszintet, mivel lassítja a cukor felszívódását a véráramban. Emellett a paradicsom tartalmaz klorogénsavat, amely segít megelőzni a vércukor emelkedést szénhidrátok fogyasztása után. A Harvard Health Publications szerint a paradicsom védelmet nyújthat a cukorbetegség ellen, mivel csökkenti az inzulin-rezisztenciát az állatokon végzett megfigyelések alapján. A kutatók azt is kimutatták, hogy a paradicsom kivonat csökkentette a vércukorszintet azoknál, akik 2-es típusú cukorbetegségben szenvedtek. Erre valószínűleg az a magyarázat, hogy a paradicsom magas C és K-vitamin tartalma segít szabályozni a vércukorszintet. Emellett a likopin, amely a paradicsomban található, segíthet megelőzni a cukorbetegség okozta károsodásokat a vesében és a szemekben. Egy tanulmány szerint azok, akik 12 héten keresztül naponta paradicsom kivonatot fogyasztottak, alacsonyabb vércukorszintet mutattak, mint a placebót szedő személyek. A C-vitamin antioxidánsként segít megelőzni a szervezetben a fehérjék oxidatív károsodását, amely sok krónikus betegséghez, így a cukorbetegséghez is hozzájárulhat. 5. Megőrzi a látásunkat. A paradicsom gazdag A-vitaminba, amely alapvető fontosságú a látás szempontjából. Az A-vitamin segít fenntartani a szem egészségét és működését. Hiánya vakságot és szemszárasságot okozhat, ami fájdalmas lehet. Súlyos hiány esetén szaruhártya fekélyek alakulhatnak ki, amelyek végleges látásvesztést eredményezhetnek. A rendszeres paradicsomfogyasztás még a makuladegenerációban szenvedő felnőttek esetében is látásjavítást eredményezhet, ez a betegség homályos látást és végleges vakságot okozhat, valamint a paradicsom C-vitamin tartalma akár 50%-kal is csökkentheti a szürkehályok kialakulásának kockázatát. A béta-karotin, amely egy antioxidáns, szintén segíthet megelőzni a szürkehályok kialakulását. A szervezetben A-vitaminná alakul és támogatja az éles látást, különösen a gyenge fényviszonyok mellett. A legjobb, ha friss, szezonális paradicsomot vásárolunk, és nyersen vagy enyhén főzve fogyasztjuk, mivel a túl hosszú főzés elpusztíthatja a jótékony összetevőket. 6. Elősegíti a bélrendszer egészségét. A paradicsom prebiotikumként támogatja a bélrendszer egészségét. A bélrendszerben található hasznos baktériumok segítenek az ételemésztésében és szerepet játszanak az immunrendszer erősítésében. A bélbaktériumok prebiotikumokat termelnek, amelyek jótékonyak számukra. A prebiotikumok nem emészthető cukrok, amelyek elősegítik a jó baktériumok növekedését a bélben. Kutatások szerint javítják a mikroorganizmusok egyensúlyát, és csökkenthetik az irritábilis bél-szindróma tüneteit, például puffadást, hasmenést és székrekedést. Nem utolsó sorban a prebiotikumok segítenek megelőzni a vastagbélrákot is, valamint a paradicsom rostokat is tartalmaz, amelyek segítenek a vastagbél egészségének megőrzésében és szabályozzák a bélmozgást. 7. Segít csökkenteni a dohányzás okozta károkat. A dohányzás az egyik leggyakoribb oka a tüdőkárosodásnak, amely krónikus obsztruktív tüdőbetegséget és krónikus bronkitiszt okozhat. Ezek a betegségek sípoló légzést, légszomjat, köhögést és nehéz légzést okoznak. A paradicsomban található likopin antioxidáns segít megelőzni a dohányzás által okozott tüdőkárosodást. A likopin védi a DNS-t a cigarettafüst által okozott károktól, mivel eltávolítja a szabad gyököt a szervezetből. Ez az antioxidáns csökkenti a gyulladást, ami rákos daganatokhoz vezethet. A szabad gyökök molekulák, amelyekben párosítatlan elektronok vannak, így instabilak. Keresik az elektronokat, hogy párosítsák őket, és ezzel károsítják a sejteket.
Az antioxidánsok, például a likopin, képesek elfogni ezeket a szabad gyököket, és elektronokat adva stabilizálják őket, megelőzve az említett károsodásokat. 8. Erősíti a csontokat. A likopin nem csak a tüdőkárosodás ellen nyújt védelmet, hanem segíti a szervezet kalcium felszívódását és növeli a csontok sűrűségét. Ezáltal csökkenti a csontritkulás és a csontvesztés kockázatát. Bár a likopin természetesen megtalálható a paradicsomban, főzve nem szívódik fel olyan jól, mint nyersen. Ezért fontos, hogy nyers formában, salátában vagy szendvicsekben fogyasszuk, hogy a legnagyobb mértékben felszívódjon. Ráadásul a benne megtalálható C-vitamin növeli a kollagén termelést, amely fontos a csontok egészségéhez, míg a K-vitamin serkenti a csontépítést és támogatja a sérült csontszövetek helyreállítását. Egy csészefőtt paradicsom körülbelül 3,5 mg K-vitamint tartalmaz. 9. Támogatja a haj egészségét. A paradicsom jótékony hatással van a bőrre és a hajra. Segít megelőzni a korai őszülést, lassítja a bőr öregedését és csökkenti a ráncokat. Gazdag E-vitaminban, amely hidratálja a fejbőrt, így megakadályozva a szárazságot és a hámlást. Készíthetünk belőle hajpakolást, vagy használhatjuk a fejbőr kezelésére. Az antioxidánsok, mint a likopin, segítenek eltávolítani a szabad gyököket, amelyek károsíthatják a hajhagymákat, és többek között korpásodást is okozhatnak. Továbbá a magas C-vitamin tartalom erősíti a hajgyökereket és növeli az immunitást, így csökkentve a hajhullást és megerősítve a hajszálakat. 10. Rákellenes tulajdonságokkal bír a likopin, amely a paradicsomban található, bizonyítottan segít a rák elleni küzdelemben. Emellett a paradicsom magas C-vitamin tartalommal és más antioxidánsokkal is rendelkezik, amelyek védik a sejteket a károsodástól. Egy kutatás során több mint 1000 férfi vérszintjét mérték 8 év alatt. Az eredmények azt mutatták, hogy azok, akik magasabb likopin szinttel rendelkeztek, jelentősen kisebb eséllyel alakult ki náluk prostatarák. Azok, akik nagy mennyiségben fogyasztottak likopin tartalmazó ételeket, például paradicsomot, kevésbé hajlottak az agresszív típusú rákkal való megbetegedésre is. Te szoktál rendszeresen paradicsomot fogyasztani? Ha igen, milyen formában? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tetszett, amit láttál-hallottál, úgy iratkozz fel csatornánkra, tekintsd meg korábbi videóinkat, és oszd meg barátaid között is őket. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk.